Na, tehát mihez kezdje a hódoddal? Ugye a Szabán Dávid által említett bajorországi Gerhard Schwab-tól loptam ezt az alcímet. Vízépítő, tájépítő és falsznosító egy kicsit másképp. És akkor egy kicsit ilyen önéletrajzi kezdés lesz. Mi a baj a hódokkal? Hát ugye kiirtottuk őket, 150 évvel ezelőtt eltüntettük a hódokat. Ugye ezt a Dávid is mondta, hódpézsma, illatszer, szörme, és ugye tetejében még a pápák avignyói rabsága idején az egyik pápa hozott egy pápai enklávét, ahol megállapították, hogy a hód az bőjtkor is fogyasztható, mert gyakorlatilag hal. Enne szebb találkozáson volt egyébként 2019-ben az Ipoly mentem, egy horgász mondta, hogy itt vannak a hódok, mert azután nem is fogunk semmit, mert megeszik a halakat. Tehát van pro is. Kontra, na először én 1977 körül találkoztam velük, egy szerbi vagy Jugoszláviából valaki hozott be fogkrémet, és az pont egy ilyen hóddal reklámozta, hogy olyan kurva kemény foga van a hódnak, és hogyha én azzal megmosom, az enyém is olyan lesz, és akkor majd visszaverődik róla valami sugarak. Utána nagy csönd volt, majd 91 körül, 92-3-ban ugye a WWF elindította a saját maga programját, de előtte már ugye volt a kanadai hód, azt is a Gerhard Schwab állapította meg, amit beraktak a Hortobány nemzeti parkosok a Hortobány folyóba, és aki jött a Gerhard, és megállapította, hogy hát ezek a hódok, csókolom, ezek annyira eurázsiaiak, hogy észak-amerikaiak, de viszont hál' Istennek időben állapította meg, és sikeresen be is került, befogásra kerültek ezek a hódok, és akkor nem tudom, exportáltuk őket máshova. A problémám ott van, a WWF-nek a programja az nagyon sikeres volt, nem volt rossz. Valóban a Luzsi úrnak is igaza van benne, hogy nem volt kellően előkészítve, tehát nem kezdtük előtte, nem vizsgáltuk meg előtte a hódoknak a tevékenységét, hogy az majd milyen hatással lehet a magyar biotópokra. Nem készítettük fel az embereket, tehát ugye egy 150 éve eltűnt fajt nem ismertünk, nem tudtunk róla semmit, jó, hát pokrénről. De nem tudtunk róla semmit, mit csinál a hód, miért azt csinálja, miért úgy csinálja, nem volt tájékoztatás kellőképpen. És itt a lényeg. Te egyszer és mindenkorral felelős lettél azért, amit megszerítettél. Ezt igenis tudomásul kell vennünk. Tehát, hogyha mi egyszer ezt a hódot visszahoztuk a saját ökoszisztémánkba, akkor igenis nekünk kell róla gondoskodnunk önmagunkról is, és róla is. Hát ugye, ilyeneket csinálnak ezek, láttuk már előtte is. Tehát még egyszer a leghangsúlyosabb. Nem ismerjük őket, a rövid emberi emlékezetnek ismeretlenek, tehát nem. Nagyon sok ember még most sem tud a hódról szinte semmit. Nagyon le vagyunk maradva. Nem lenne baj, hogyha az erdészeti iskola hálózaton belül be lehetne őket vonni ebbe a hódmenedzsment programnak az oktatás tájékoztatási programjába, ahol az erdészeti iskolákban tudnának a hódokról előadásokat tartani, főleg azoknak az erdeiskoláknak lenne itt előnye, amik olyan víztestek mellett vannak, ahol a hódok is előfordulnak egyébként. Tehát azért mondom, ezt már gyakorlatilag ekkora korban el kell kezdeni ezt a kommunikációt, oktatást. Hát ezt most elolvasom, mert ezt olyan jól sikerült mondat, nekem nagyon tetszik. Ahhoz, hogy a jelenlegi ökoszisztémában repatriálódjanak a fajok, bármelyik fajról is beszélünk, az emberi populációt tehát fel kell készíteni erre. Ismerni kell az ökoszisztéma fogalmát. Nagyon-nagyon lényeges. Tudni kell, hogy mi a probléma az idegenhonos fajokkal, tehát meg kell tudni magyarázni annak a szerencsétlen gazdának, erdésznek, kertésznek, akárkinek, hogy miért nem jó, ha te a városi erdőbe is idegenes, folyonos fafajokban gondolkodol. Én ugye fápoló, favizsgáló szakmérnök is vagyok, tehát kertészekkel van dolgom, és föl vannak sikítva, hogy na, megtaláltuk a klímaváltozás erdei fafaját, vagy igen, ami nem más, mint a nyugati ostorfa. És akkor én mondtam neki, gyerekek, akkor én térre imához, akkor halljunk meg mindannyian. És mondom, mezeijuharról nem hallottatok véletlenül, vagy tatárjuhar, ilyesmik? Hát, ja, na mindegy. Tehát tudni kell, hogy mi a mindenkinek, erdészek, kertésznek.
Nem ismeri ebben az országban az emberek 98%-a, mármint a gondolkodó emberek 98%-a a trofikus kaszkád fogalmát. Na most a trofikus kaszkád fogalma nélkül, ismerete nélkül nagyon nehezen lehet elmagyarázni bárkinek is, hogy mi a probléma az invazív fajokkal. És a probléma a trofikus kaszkáddal, hogy még külföldi oldalakat, én ugye angolul meg németül fordítgatok, kicsit olaszul, franciául is, de lényeg az, hogy nem találok igazán egy definíciót, hogy trofikus kaszkád 2. pont. Na, úgy vagyok én ezzel, mint amikor Gödöllőre jártam a vadgazdálkodási szakmérnöki képzésre, és ott a Schmidt-Egon bácsi volt, ugye, aki az etológiát oktatta. Hát mondom, etológia, menő vizsga. 10 éves korom óta az öregnek a könyveit bújjon, mindent tudok. Kihúzom a tételt, kiülök az öregek, kurva jól elbeszélgettünk, olyan jó sztorikat meséltem neki, azt mondja, öreg, te nem nagyon tanultál erre a vizsgára, mi? Hát mondom, nem. Te olyan jó sztorikat mondtál, annyira benned van ez, de nem ártana megtanulni a definíciókat. Tehát így vagyok ezzel, hogy én a definíciókra érzékeny vagyok, csak nem tudtam még én. Igazán a Csóka Gyuri barátom, a dr. Csóka Gyuri mondta azt, hogy nagyjából a trofikus kaszkád az a táplálkozási láncok hálózata. Ez azért eléggé summás és rövid, de még ennél jobbat nem hallottam. Nagyon ritka az ismerete, felsőfokú oktatásban sincs, az erdőmérnöki karon gyakorlatilag semmiféle ökoszisztéma ismeretet nem tanulnak az utódaink. Trofikus kaszkád, az semmi megint. Talán a biológusoknál, nem tudom, azt nem ismerem annyira azt a szakmát, de az a baj, hogy ezt is már gyakorlatilag az alapfokú élővilág ismeretek közé be kéne rakni egy olyat úgy megfogalmazva, hogy érthetővé váljon. Mi tehetünk? Ja, és ez a másik. Mindenki beszél mindenféle hülyeséget, ez a hódkecs. Beledőlt a Dunába egy fa. A hódok miatt. Mondom, a Dunafő sikított, fájt neki, vagy mi történt? Tehát ugye van, ahol kár, ugye erről már szó volt. Van, ahol kár, van, ahol meghal. Hagyjuk már végén. Ne komolytalanok. Ismerjük meg őket. Tehát most az egész előadásomnak ez a lényege, hogy a hódokkal együtt kell tudni élni. Meg kell tanítanunk az embereket arra, hogy ez a jószág, ez hogy viselkedik. És te hogy tudod a saját magad képére alakítani azokat a dolgaidat, hogy ne legyenek nagyon nagy káraid. Ugye az állami apparátusnak meg az lenne a dolga, hogyha mégiscsak valami kárkompenzációs alapot tudnánk létrehozni, vagy úgy, ahogy a Marti már mondta, hogy nekik is van egy ilyen alapjuk, de hát ők ugye a LIFE programból tudják ezt csinálni, ami azért sajnos véges. Na, és akkor beleszaladtam a hódokkal kapcsolatos bányászkodásom során ebbe a bajor példába. Ez a bajorok is alapos kis népség, ugye nagyjából akkora Bajorország, mint Magyarország, területileg, népességileg is. A hód létszámok is nagyjából olyasmi, mint a miénké, kicsit talán több. De már régebb óta tehát egyből nem pusztult ki, régebb óta foglalkoznak vele. És ők megjelentettek egy hódkezelési kézikönyv nevű kis kiadványt, nem is kicsi, és annak van egy második fele, a hódkezelés irányelvek Bajorországban. Ez egy 150 oldalas kis dokumentum, ezt én lefordítottam, kicsit bele is izzadtam. De itt a lényege. A bajor hódgazdálkodás célja a hód kedvező természetvédelmi állapotának fenntartása és lehetőség szerint a károkkal kapcsolatos konfliktusok megelőzése vagy minimalizálása. Tehát a bajor államnak van egy ilyen leírt jogszabályban, szinte jogszabályi erősségű dokumentumban megfogalmazott célja, elképzelése. Konfliktus területeken a 4 pillér, amit az Erika is nagyjából mutatott, az hasonló, ez is. Hódtanácsadók és hódkezelők megelőző és részben támogatott intézkedések, ugye a Dávidnál is szerepel a hódtanácsadók, hódmenedzserek témája. Nem olvastál egy dolgot. Mit? Kompenzációs kifizetések. Azt nem akarom annyira mondani, mert mindenki azt hiszi, hogy a hódod van, az olyan, mint egy lottóötös, nem.
Igen, valóban így van, ez bocsánat, de ezt már mondtam is, de még egyszer itt is megemlítettem, ugye, hogy kompenzált, amit te is mondtál, amit a Dávid is mond, a Martin által, meg tehát az egész eddigi eladás sokból az jön ki, hogy igenis erre költeni kell, mert másképp nem működik. Tehát ugye mi kell a háborúhoz? Pénz, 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 itt azt mondom, hogy mi kell a háború, mi kell a hódgazdálkodáshoz. Kommunikáció, kommunikáció, pénz. Aztán arányokon lehet változtatni. Tehát ezek az én vágyálmaim, itt megyünk nagyot álmodni. El tudnánk fogadni az alább hódkezelési irányelveket, amit a német vagy a bajor példának, de mi fogalmazunk meg, a saját elvárásainknak megfelelően kéne. Hát most nem ez lesz a vége, mert erre nincs idő, de a YouTube-os vagy a YouTube-os megjelenésünk alatti komment szekcióban erre azért majd kérünk szépen javaslatokat. A hódmenedzsment szervezet felépítésének elvei, annak finanszírozhatósága, a hódkezelési kézikönyv, zárójelben nem írtam oda, hogy felkiáltójellel a hódkárok definiálása. Ez azért lényeges, mert a hódmenedzser vagy a segéd, az, hogyha meghallja, hogy mit mond a gazda, akkor tudja mondani neki, hogy hát bocsánat, ez nem hódkár, na az hódkár. És így lehet csak kialakítani egy finanszírozási környezetet is, hogyha tudjuk azt, hogy melyik hódkárra jár pénz, és melyik nem hódkárra meg nem jár pénz. Mert arra egy másik megoldás van, ami nem hódkár, hanem átalakítható valamilyen módon, akkor viszont ott be kell finanszírozni nem a hódkárt, hanem hód együttélési támogatás, mint a családi pótlét. Jó, mondom. Hódmonitoring, ugye az Erikát én már megelőzve, egy éve hamarabb elkezdtem csinálni a vízügyigazgatóságoknál ezt a hódaktivitást, amit egy mobiltelefonos alkalmazást alkottunk meg, ami még egyelőre csak nálunk működik, már voltak kezdeményezések, hogy országossá tegyük. Én remélem, hogy a konferenciától kapok egy akkora löketet, hogy meg tudom alkotni ezt a főigazgatói utasítást, amelyik ezt elő is írja. És az én vágyámom az lenne, hogyha ezt nem csak a vízügy használná, hanem magát ezt az alkalmazást az Ashley-vel esetleg leülni tárgyalni, hogy ingyenessé tenni, és mindenkivel, mi a lényege. Azonnal up-to-date, rögtön fotó, rögtön koordináta, rögtön bejegyzés, és rögtön fönn van a térképen. Tehát nem kell utólagosan kezelni adatokat. Itt az adatinformációval vannak, adatátadásokkal vannak problémák. És itt van a kárenyhítási megoldások, elvi kidolgozás, tehát hogy tudjuk már, hogy milyen elvek alapján próbáljuk a gazdákat kártalanítani, a hódokat megtámogatni. Vagy igen. És olyan erdőgazdálkodási módszerek kidolgozása és gyakorlati alkalmazása, amik itt vannak, tudjuk, a bajorok megmérték, a hódkárok az esetek 90%-ában a víztesttől 20 méter távolságon belül vannak. Ezt én tudom, van ahol igen, de a 90%-os arány az igen, az áll. 25 méterre az Agyvánál, 25 méterre volt egy olyan gusztusos neves nyálas, hogy én hord lettem volna, biztos azt rágtam volna, és csesztek rá. 20 méterig rágták a füzeket, meg minden, a neves nyálban nem menjen. Hogy miért, azt nem tudom, ugye majd a kutatók meg fogják talán tudni, de lényeg az, hogy, és ugye a bajorok ezt úgy nevezik, hogy ezt a 20 métert, ezt be kell áldozni. És itt van az a 20 méteres, az a minimum támogatandó terület, amire kell a támogatás, és ott egy olyan speciális, Erikának ez nem fog tetszeni, mert hódlegelőt kell kialakítani. Tehát olyan bokorfüzeseket kell csinálni. Budapest, újpesti öböl, illetve a Palotaszegi mellékág, Palota-szigeti mellékág, ott ezelőtt 20 évet csinált valaki egy kotrást, és az iszapot azt ott hagyta így a mellékág eleje közepén, és lett egy ilyen félfocipányárnyi friss iszapos terület, ahova ugye pont úgy akkor került oda ez a ruderális talaj, amikor a füzek pontották a magot. Tele lett fűzzel. Megjelentek a hódok, nagyon babán rendbe rakták a területet, lerágták a füzeket, de a füzek meg úgy voltak, hogy fiatal vagyok, nagy a gyökerem. 2 hónap múlva újra kihajtottak, megint lerágták, megint, és azóta ezt csinálják, hódok jönnek, mennek,
Füzek nőnek, fogynak, rágják. És ez a hódlegelő, ennek ez a lényege, csak nem fehér fűzből kéne ennek lenni csak, hanem ott kéne lenni annak a 6-7 csepp bokorfűzünknek is, amik vannak. Nem ártana mondjuk, hogyha lenne benne törékeny fűz, és ugye mi egy fáfa alapú fűz, ami szintén nagyon kevés van. Tehát egy csomó olyan ökoszisztéma javító intézkedést is tudunk mi tenni, ahol erősítjük a biodiverzitását az ökoszisztémáinknak. Jaj. Na, megint. És ezek az előzők, ezek ugye alkalmazhatók lennének egyébként medve, farkas, kormorán, aranysakál. Ugye? Tehát itt van egy ilyen példa, ezt egy amerikai oldalról csentem el. Tehát már így el lehetne kezdeni, mondjuk az erdeiiskolában, ilyen kis komikszokkal, vagy ilyen kis rajzocskákkal el lehetne kezdeni a gyerekeknek az agyát átdolgozni. Ugye ezek az agyvai, hazai magyarországi gazdálkodó saját maga kútfőjéből jött próbálkozásai. És itt meg egy ilyen kis rétecske a hordokkal, vagy a hordoknak köszönhetően. Ugye, András? Vagy ezt tőled loptam? Mindegy. Lehet, hogy volt ilyedé. Jó, köszönöm a figyelmet, én voltam, ez voltam, és tovább. Vagy nincs? Rég a életükben, pedig itt volt, hogy a végére beraktam egy hódképet is, hogy köszönöm a figyelmet, hogy a főszereplő búcsúja, és egy hóddal. Tehát akkor egy köszönöm szépen.